Sziasztok srácok, bocs, hogy megint eltűntem, de családi dolog, mindegy. Örülök, hogy itt vagytok velem, és kezdjük. A Call of Duty MV3 10. végigjátszások a 10. részét. Azt ő? Érdekes gáz. Az igen. Németországot támadták meg az oroszok vagy Berlinék, nem? Az oroszok. Mindegy, na. Hajrá. Goa, post. Ó, ilyen jó kis helikopter. Helix. 3, 2, az mit jelent? Helix. 3, 2, az jó. Hello, Sandman. Vagy Sandman, csak mindegy. Jó, hogy látlak. Jó vagy? Család? Szerintem nincs. Nekem sincs. Jót beszélgettünk. Téged nem már meg se kérdezem. Te jó kis repcsi, hát az bezolt. Terminator 1, igen, Grenadier, ami meg az Acog, meg Smáv, azok a szar. Az RPG 7 a legjobb, esküszöm. Nem, a legjobb az a nem. De helikopterre a Stinger a legjobb, hogyha be kell mérni, ha nem, hogyha közel vagy az RPG. Ha tankra, pályázott jármű meg ilyesmire, akkor általában én a nagyon javasolnám a Javelin rakétavetőt. Van a Rhino 2, vagy Orszarvú 2. Komoly ereje lehet. Hát én tippre 120 mm vírus annyira tudni mondanám, hát gondoltam bele gyerekeket, 12 centi, az egy combos egy méret. Ez csak az átmérője. Hoppa. Elcsücsika, szép álmokat, jó ég, ami nagyon gyanús nekem, vagy valami egy tank, vagy valami nagyon gyanús nekem, rohadtul, tényleg. Hát ezt jó megéreztem. Nem az, hogy tank. Ott egy RPG is. Csak le kellett szedve. 125-es ágyúval. Nem értem, hogy ott van a minigáros és miért ebből összedni le. Csak lehet, hogy jogos, hogy az ágyúval szedje le, mert ugye a 10. Arról halték. Szedjed már ki Rhino tag! Fasza! Ennyire sem vagy képes már! Kiszedd azt a tankot! Baszki, én elmegyek.
Na jó van. Add a jobbodban legalább anyádat. Jó van, legalább az fölrobbant, sajnos remélem arról. Ki az? Ó, baszki. Ott van még egy aktív tank. Jó, baszki. Hagytam. Ó, RPG, ez a kedvenc rakétavető. Ez a legjobb rakétavetőm. Ha még jól tudnék vele még lőni is, hát nem az, hogy én meg a hibás, hanem a hibás. Valami a rakétavető, szóval szarul megcsinálva, mert néha fölmegy, néha lemegy, néha balra, néha jobbra megy, úgyhogy hát pontotlan nagyon. De attól még ez egy nagyon jó rakétavető. Mert erő van benne bőven, mert páncélokon végül is. Átviszi a, hát nem olyan részes, de szerintem a Tigris tankot azt nem vinné el, de a Sherman tankot, meg a orosz AT4-es, nem, az rakétavető, most kapcsolok, a T-34-es, összekevertem. T-34-es, meg a, hát szerintem azt kell tudni átvinni, a Tigrisben nem vagyok biztos, a Abrams tankról, a nagy amerikairól, meg már nem is beszélek. Mert annak, hát nézzétek meg a izében, ha van kedvetek. A izét, illetőben az a Lock and Load, és akkor izé tankok. És akkor oda lesz írva az a Early, valami őrmester, vagy Early, tüzérőrmester, valami ilyesmi. És ott benne van a Abrams tanktól kezdve a valami kis Renault tank, az első világháborús, a másik világháborús, nem tudom, hogy hülyeséget mondani azért. Csak szerintem az. Nem jött össze. Eléggé sebesült vagyok ma azért. Hát az lesz egy tény. Ott vannak szerintem. Anyád, ez ki volt? Onnan szerintem onnan lőttök. Te ebbe a fülem besípolt. Hát, már néztem a tankokban, az a legalap, tényleg a leggyengébb a 37 mm-es ágyúnak a kezdősebessége kezdődik csak 1700 km/h. A bizé, hát, hogy is mondjam. Több a hangsebességnél mondjuk azt. Hogyha például ha repülnél vadászgép, ami tud repülni 1500 km/h-val, akkor pont egymás mellett menne a kettő tárgy. Az egyik a lövedék, másik meg a repülőgép. Ennek is van értelme, nagyon sok. Nem élitek ti ezt a másodpercet. Én hallottad annak egyáltalán a cső? Ja, itt van. Gyerünk! Ajajajajajajajaj! Az ma azért nem semmi. Átmenni bazd ki egy... Hát nem mondok hülyeséget, de
Szerintem az pont arra vagy a parkolón, ott a szobája, a parkolóőr. Átmenj egy olyan tervvel, hát mondjuk... Nem tudom, mert lesz még durább és nem tudom. Lehet. Hát, aki ezt felül tudja múlni, ebben a játékban most hívnak, hogy valamikor ez a játék saját magán felül tudja múlni, hogy átmegy ezen kívül egy még nagyobb szobos valamit átmegy, akkor tényleg akkor le akarok menni a játékon, már nekem eddig nagyon rohadtul tetszik, és remélem, hogy nektek is. Na, túl megint a minigálom, és felrobbantom ezt a szart. Ez mi? Hát mondjad már, hogy izé... Pár. Csöp. Pár. Hármat zuhantunk, így pacs, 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 és három kocsi, pacs, pacs, pacs. Miért tag belőle? Hát... Nem tudom, mondom, hogy ott a löveg. Itt van a irányítópult, hogy menjünk, meg ilyesmi. Gondolom, ezt tölti be a lövedéket. Hát... Végül is tag. Ja nem, ez nézi, hogy hova célozunk, aha. Ja, ide menjünk. Na. Szerintem egyelőre ennyi legyen, mert is van még egy kis dolgom. Úgyhogy remélem, hogy tetszett. Örülök, hogy velem voltatok. Sziasztok!